Karácsonyi malac Kedves gyerekek, mint tudjátok, a falun élő emberek, hogy megemeljék a karácsonyi ünnepek hangulatát, előtte mindig disznót vágtak. Már aki tehette. A falu végilaposban laposban volt a cigány Péró, az ott élő emberek is az ünnepekre készülődtek. Este a mécses pislákoló fénye mellett összejöttek, és a legöregebb asszony meséket mondott. Lelkesen hallgatták, fiatalok, öregek. Akkor még megvolt bennük az összetartás, ami most már egy picit hiányzik az emberekből. Szenteste, a cigánzenészek mendikálni jártak a házakhoz, ezzel köszöntötték Jézus születését. Brina, a vályogvető cigány is szeretett volna gazdagabbnak látszani, mint amilyen a valóságban volt, s egy kicsit álmodozott. Hajaj, ha nekem is lenne egy disznó, de nem is kéne disznó, megelégednék egy kicsin kis malackával is. Jaj, jaj de nagyokat hozna belőle a rakonság. Drága feleségem, Hívjuk meg a dokonságot! Hát akkor a kamáékat is! Szólt közbe a felesége. De nincs disznónk, cigány! Majd lesz! Szól fönn hangom, Szépen meg is egyeztek, megterveztek mindent, amit ilyenkor szokás. Másnap kora reggel kérdi az asszony. Na, aranyparas uracskám, Hol a no, amit ígérté? Ne félj, sehova szép feleségem! Szólt a cigány nagy gizdán. Lesz itt minden, meglátod! Még a parasztok is irigyőni fogják. Olyan jót falatozunk, hogy a király is gyűn hozzánk vendégségbe, még annak is jut. Az asszony csak bólogatott, hallgatta az emberit. Mást meg úgy sem tettett volna. Majd minketten államra hajtották a fejüket. Reggelre nagy visítást hallottak az udvar fölül. Brina felugrott és kiment az udvarra. Hát mint lát, egy szép sűdő malac szorult be a fák közé. A látvántól összecsapta két kezét, majd hangosan így szólt. Tudtam, Bárodél, hogy szeret minket. Loli, Loli, piros, piros, gyere ki, hogy egyen meg azt a szép húsodat. Nézd, mit találtam. Majd birkózni kezdett a disznóval. Na no, meg vagy, rád vártam, most már nyugodt vagyok. S ezzel bezavarta a zólba. Látod, Loli, megmondtam, reggel lesz itt minden. Nem hittél nekem? Most még majd kiesik a szemed a látványtól. Na milyen ember vagyok? S kihúzta magát nagy kizdán. Az asszon nem hitt a saját szemének. Igaz, látta a disznót, de még mindig nem tudta elhinni. Gondolta, biztos a jó Isten incselkedik vele. A hír nagyon hamar elterjedt a cigánság között. Az egyik sűdő malacról, a másik már hízóról beszélt. Vágás a bangóéknál, mert ez volt a tisztességes neve a cigánynak már kiskorától, ami magyarul görbét jelent. Ott volt mindenki, a cigányság apraja nagyja, Brina odasúgja a feleségének. De májót kalóznak a csórok, legalább most, karácsonkor. Koma, hol a disznó? Szólt érdeklődően Brinának a komasztonya. Gyártek hátra az udvarra, ott van a szépség az ólba. Nyissa az ajtót, a disznó meg sehol. A rokonság megdöbbenve nézett a györes oldra, majd kérdőre vonták Brinát. Hé, hey, cigány, hol a disznó? Becsapta? esküdözött, hogy igazat mond. Itt volt az olba, itt feküdt, ezen a helyen. Te merállt, De senki sem hitt neki, ahogy a cigányok hirtelen haragúak, olyan hirtelen le is csillapodott a vérük. Tudjátok mi? Ami megtörtént, az megtörtént. Karácsony van. Ne veszekedjünk. Szólalt fel egy idős cigányember. ember. Igaza van, most ezért fogunk megharagulni egymásra, hogy elment a malac. Ha elment, elment, majd elgyűnt máskor. S egy jó ízűt nevettek. Mikor Brina látta, hogy már mindenki megnyugodott, így szólt. Gyertek be a házamba, igaz, nem disznó lakomára hívtalak. De itt van az alma, testvérjessen megosztozunk rajta, ahogy a szüleink és nagyszüleink tették mindig karácsony estéjén, Szent Jézusunk születése napján. Brina a szép piros almát, ami az egybetartozás jelképe a cigányoknál, annyi születre vágta, ahányan elfogadták a híres disznóvágásra a meghívást majd cigány szólt. Odel, te deltume, zor, szasztipe, tajbaktálo. Az Isten adjon ti erőt, egészséget és szerencsét. Már senki sem volt haragos, mert a szeretet ott volt mindenki szívében. Ez volt számukra eddig a legvidámabb, de egyben a legszebb karácsonyuk is. Együtt lehetett az egész család és az egész cigánság. Még ha furfangárán is, legalábbis így mesélték az öregek. Ha hazudtak, én is hazudok. Ha igazat szóltak, biztos megtörtént. És talán akkor még az a süldő malac is létezett.